A hasad alatt középtájékon lerakódó és meghúzódó zsírt zsigeri zsírnak nevezzük. Ez a típusú zsír körülveszi a szerveidet, gyulladást okoz, és növeli a szívroham, a cukorbetegség, a rossz keringés és sok más probléma kockázatát. A bőr alatti zsír, amely közvetlenül a bőröd alatt helyezkedik el, könnyen átalakítható energiává testmozgás vagy diéta segítségével, mert nem kötött hormonális egyensúlyokhoz, mint például az inzulinrezisztencia vagy a magas kortizol szint. A bőr alatt meghúzódó zsírral szemben a zsigeri zsírtól jóval nehezebb megszabadulni, mivel a testünknek nagyobb munkára van szüksége ahhoz, hogy energiává alakítsa testmozgással vagy diétával. Jellemzően a zsigeri zsír hormonális problémákhoz is köthető, mint például az inzulinrezisztencia vagy a magas kortizol szint. Videónkban most 6 olyan dolgot fogunk bemutatni, amelyek téged is megakadályoznak abban, hogy hatékonyan megszabadulj a hasi tájékon felgyülemlett zsírpárnáktól. Magas szénhidrát tartalmú étrend követése. Először is a magas szénhidrát tartalmú étrend az egyik fő akadály a hasi zsír elégetésében. Ez akkor fordul elő, amikor túl sok cukrot, keményítőt vagy fruktózt tartalmazó ételt fogyasztasz, például feldolgozott szénhidrátokat, mint a kenyér, tészta, keksz, gyümölcslé és cukros snackek. A feldolgozott szénhidrátok magas kalóriatartalmúak, és energiává kell őket alakítani a mitokondriumaidban. Ha azonban nem égeted el ezeket a szénhidrátokat, automatikusan zsírként raktározódnak el. A túlzott szénhidrát fogyasztás gyulladást okoz, és zsír rakódik le a májadban, ami szétterjed és körülveszi a szerveidet zsigeri zsírként. Ez a zsigeri zsír növeli az inzulinrezisztenciát, ami megnehezíti a szervezeted számára a zsír energiává történő átalakítását. Röviden, cseréld le a feldolgozott szénhidrátokat nem keményítő tartalmú zöldségekre, egészséges fehérjékre és természetes zsírokra. Alkohol és cukros üdítő italok fogyasztása. A zsigeri zsír szorosan összefügg az alkoholfogyasztással vagy a fruktózban gazdag üdítőkkel. Az alkohol egyfajta üzemanyagként működik, amit a májadnak először el kell égetnie, mielőtt a zsírral folytatni tudná. Emellett az alkohol lebomlása során egy acetaldehid nevű gyulladást okozó vegyület szabadul fel, amely károsítja a májsejteket és növeli a zsigeri zsír lerakódásának esélyeit. Az ízesített szénsavas italok szintén tele vannak feldolgozott fruktózzal. Ellentétben a konyhai cukor formájában található szakharózzal, a fruktózt kizárólag a máj dolgozza fel, így könnyebben okoz zsigeri zsírfelhalmozódást. Ezen italok elhagyása kulcsfontosságú lehet a makacs hasi zsír elégetéséhez. A pihentető alvás hiánya. Tudtad, hogy a legnagyobb zsírégetést éjszaka végzed? Alvás közben szabadul fel a növekedési hormon, amely segít a zsír lebontásában és energiává történő átalakításában. Ez a hormon különösen fontos a zsigeri zsír csökkentésében, mivel célzottan a hasad mélyén lévő zsírra hat. Ha nem alszol eleget, úgy magas maradhat a kortizol szinted, ami blokkolja a növekedési hormon termelődését, és a tested több zsírt kezd el tárolni a szerveid körül. Tanulmányok kimutatták, hogy legalább 7-8 óra alvás minden nap jelentősen csökkentheti a zsigeri zsír mennyiségét. Az alvás javítása érdekében próbálj meg korábban lefeküdni, sötét, hűvös szobában aludni, és kerülni a képernyőket lefekvés előtt. Ha pedig szeretnél hosszú és pihentető alvásban részesülni, úgy jó döntés lehet az olyan kiegészítők használata, mint a magnézium, D-vitamin, melatonin vagy az omega-3. Növényi olajok fogyasztása. De egy másik anyag, ami blokkolhatja a hasi zsír elégetését, a növényi olajok, például a szója, repce, kukorica, napraforgó vagy margarinolaj. Sajnos ezek a típusú olajok rendszeresen előfordulnak a boltok polcain megtalálható készételekben, gyorséttermek termékeiben, valamint különböző süteményekben. Bár növényi olajként hirdetik őket, valójában finomított gabonákból készülnek, melyeket toxikus oldószerek és vegyszerek felhasználásával állítanak elő, és bizonyítottan károsítják a májadat. Magas omega-6 zsírsav tartalmuk miatt gyulladást okoznak, ami zsír felhalmozódásához vezet a májadban és a szerveid között.
Mindenképpen javasoljuk, hogy főzéseid során kezd el használni az olyan természetes olajokat, mint az extra szűz olívaolaj, állati eredetű zsírok vagy az organikus kókuszolaj. Ezek a zsírok csökkentik az inzulin rezisztenciát, ami pozitívan támogathatja, hogy megszabadulj a felesleges zsírpárnáktól. 5. Stressz állandó jelenléte. Tudtad, hogy az állandó stressz jelentősen kihatással lehet a zsírégető folyamataidra? Amikor ideges vagy stresszes vagy, illetve félsz valamitől, úgy a mellékveséid kortizolt szabadítanak fel. A kortizol gyorsan fehérjéket alakít át cukorrá, hogy energiát biztosítson az úgynevezett üss vagy fuss reakcióhoz. Azonban a hosszú távú mentális stressz magas kortizol szintet tart fenn, ami megemeli a vércukorszintet és inzulint bocsát ki, a zsír tárolásáért felelős hormont, ami a hasi zsír és a belső szervek körüli zsír növekedéséhez vezet. Ha egészségesen étkezel, de még mindig nem fogysz, valószínűleg csökkentened kell az életedben fellépő stresszt és mérsékelni a kortizol szintet. Például egy csésze citronfű tea naponta segít csökkenteni a kortizolt és elősegíti a relaxációt. A lassú, nyugodt zene hallgatása szintén segíthet az idegrendszered megnyugtatásában. Emellett vezetett meditációk is elérhetők online. Végül, de nem utolsó sorban nagyon jó döntés lehet a rendszeres séta a természetben, mivel a növények által kibocsátott illatok és olajok jótékonyan hathatnak az idegrendszeredre, így hozzájárulva a magas kortizol szint csökkentéséhez. 6. Emésztőrendszeri gyulladás. Az emésztőrendszer gyulladása szintén akadályozhatja a fogyást. Amikor a beleid gyulladtak, gyulladáskeltő vegyületeket szabadítanak fel, amelyek megzavarják az anyagcserédet. Ez a gyulladás inzulinrezisztenciához vezet, aminek eredményeként a zsír elkezd mélyebb rétegekben tárolódni, így létrehozva a zsigeri zsírt. Ez különösen gyakori azoknál, akik súlyos puffadással, irritábilis bél-szindrómával vagy krónikus székrekedéssel küzdenek. Ha ezek közül valamelyik a problémád, akkor a legjobb, ha elkezded gyógyítani a beleidet. Kezd azzal, hogy elhagyod a feldolgozott ételeket, mesterséges édesítőszereket és a finomított cukrokat, ezek táplálják a káros baktériumokat. Ehelyett fogyasz probiotikumokban gazdag ételeket, például savanyú káposztát, kimcsit, kefírt és joghurtot, hogy megerősítsd és gyógyítsd a bélrendszered. Hogyan égetheted el a zsírt hatékonyan? Most, hogy tudod, mi akadályozza a hasi zsír elégetését, nézzük meg, milyen stratégiákkal tudod hatékonyan elpusztítani a már említett zsigeri zsírt. Májtisztítás. Jó ötlet lehet májad hatékony méregtelenítése, ami felgyorsíthatja az anyagcserédet. Fogyasssz naponta frissen facsart citromlevet és almaecetet vízzel. Gyakorold az időszakos böjtöt, ami automatikusan csökkenti a kalóriabeviteledet. Kerüld a növényi olajokat, cukrot, keményítőt és gyümölcsöt. Fogyasz erjesztett zöldségeket, mint a savanyú káposzta és kimcsi, valamint hagymát, fokhagymát, retekféléket és articsókát a méregtelenítés fokozására. Hamarosan észreveszed, hogy derékbőséged jelentősen csökken. Inzulin csökkentése. Csökkentsd az inzulin szinted, hogy tested gyorsabban tudja elégetni a zsigeri zsírt. Kerüld a feldolgozott szénhidrátokat, nassolást étkezések között és a cukros ételeket. Próbálj meg étkezni egy 6 órás időablakban, és böjtölj 18 órán keresztül naponta. Ez a stratégia segíthet időt hagyni a testednek a regenerációra, ami a zsírégetést is pozitívan befolyásolja. Kortizol csökkentése. Igyekezz mérsékelni az életedben fellépő stresszt. Jó tanács, hogy kerüld a túlzottan megterhelő edzéseket, helyettük inkább végezz lassú, nyugodt testmozgásokat, mint a séta, úszás vagy kerékpározás. Továbbá javasoljuk, hogy próbáld ki a meditációt és figyelj oda alvásaidra is. Anyagcserét fokozása. Hatékonyan fokozhatod anyagcserédet, ha zöld teát iszol, csípős ételeket fogyasztasz, például cayenne-borsot, gyömbért vagy csilit, vagy ha reggel hideg zuhanyt veszel. A felsorolt lehetőségek támogatják a testednek a hőtermelését, így hozzájárulva a több kalória elégetéséhez. Erősítő edzés. Végezz erőnléti gyakorlatokat, mint súlyzós vagy saját testsúlyos edzéseket,
hogy növeld az izomtömegedet. Hogy miért? Minél több izomzattal rendelkezel, a tested annál nagyobb mértékben éget kalóriát nyugalmi helyzetben is. Étvágy csökkentése. Hogy ne érezd magad állandóan éhesnek, adj magas minőségű fehérjéket az étkezéseidhez. Például marhahúst, tojást, halat, organikus csirkét vagy pulykát, bárányt vagy tökmagot, kerüld az olcsó szójafehérje izolátumokat, mert ezek károsítják a májadat. Neked van valamilyen jól bevált stratégiád a zsírégetésben? Válaszodat írd le kommentbe, és ha hasznosnak találod a videóban elhangzott információkat, úgy iratkozz fel csatornánkra, legyél csatornatag és oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!